Húsvét-sziget első rész. Szobor alakok. A Húsvét-szigeti szobrok, azaz moaik a világ egyik legismertebb ókori rejtélyei közé tartoznak, monumentális kőfejek formájában. Eredet és készítés a Húsvét-szigeten található mintegy 887 moai főként vulkánitú fából faragták ki, obszidián eszközökkel, zömében 1250 és 1500 között. A szobrok készítése szigorúan közösségi feladat volt, amelyhez jelentős emberi munkaerőt mozgósítottak, az alkotások felállítása és mozgatása a sziget lakóinak vallási központúságát és őseik iránti tiszteletét tükrözi. Küllem és elhelyezkedés a moaik arányai különlegesek. A fej teszi ki a szobrok 3/8-át, emellett törzs és kezek láthatók, lábakat csak egyetlen moain faragtak. A szobrok többsége hengeres fejfedővel, pukao-vel rendelkezik. Minden moai arccal a sziget belseje felé, a közösség felé néz, rituális platformokon, helyezve. A sziget belsejében lévők meg kifelé néznek a tenger felé. Pontosítva, a bent lévők többsége a platformon lévők felé néz. Ásatások tapasztalatai a kiásott szobrok teljes magassága gyakran 6-10 méter, ebből a felszínen csak kb. 1,5-2 méter látszik ki, a maradék a föld alatt rejtőzik. Mozgatás és restaurálás a szobrokat a bányákból sokszor fahengerekkel, szánokkal vagy kötéllel mozgatták, sőt néhány tudományos kísérlet szerint kijáratták őket, álló helyzetben, kötelekkel oldalirányban sétáltatták a végleges helyükre. A sziget történelme során konfliktusok miatt a szobrok többségét ledöntötték, majd a 20. században nagyrészt helyreállították őket. Különleges szobrok és tények: a legnagyobb szobor, a Paro, 10 méter magas és 80 tonnánál is többet nyom. 120-150 tonnára becsülik. Noha soknak csak a feje látszik, minden moainak van teste, a talajban eltemetve sok díszítés fennmaradt. A szobrok mai napig szimbólumai a Húsvét-szigeti Rapa Nui kultúra ősi világképének. A Húsvét-szigeti szobrok a Rapa Nui civilizáció lenyűgöző mérnöki, vallási és művészeti teljesítményei, napjainkban is kutatás és misztikum tárgyai maradtak. Értelmezés először is, a lényeg. A szobrokat legalább 3 fő csoportra oszthatjuk. A kifaragásukat és szállításikat nem a Rapa Nui civilizáció végezte. Se a mostani őslakók, a leszármazottak, se a tudósok nem tudják megismételni a szobrok mozgatását kötelekkel és farönkökkel. Így ezt rövidére is zártuk. Még egy gondolat: sok kutató azon akadt meg, hogy a szigeten nem volt elég erőforrás ekkora munkálatokra. Ebbe beleértendő emberi, élelmiszer, táplálék és építőanyag erőforrás. A sziget rövid távú történelmében csak harcok voltak sok áldozattal és éhezés. Szóval egy ilyen gigantikus projekt ki van zárva. Visszatérve a szobrok, amiről elhíresült ez a sziget. Tehát 3 fő csoport van. Első lapos orrúak, a testük kisebb. A második hegyes orrúak, ezek feje hosszúkás. A harmadik kis orrúak, ezek feje kerek. Ezek a sziget belső részein is vannak, és a sziget felső felére is néznek. A 2. hegyes orrúak, ezek a sziget belsejében vannak, és kifelé néznek a platform felé. A kerek fejűek elébbé emberre hajaznak. Kezük a testük mellett van. A hosszú fejűek keze a testük előtt összefont ujjakkal van ábrázolva. A lapos orrúak a platformon állnak és befelé néznek. Tehát itt legalább 3 külön faj van megjelenítve a szigeten. A Húsvét-szigeten 3 faj találkozóját ábrázolták. A szigetre jövők, akik a platformon állnak. És akik fogadják a küldötteket. Ezek a sziget belsejében vannak. Tehát 2 fő csoportra tudjuk osztani a helyzetük alapján. Az esemény akkora horderejű, hogy megörökítették kőbe vésve. Azért, hogy évezredek múlva is emlékeztető legyen. Tehát 3 fajunk van. Egyiket a tudósok azonosították. Ezek az emberek. A mi feladatunk, hogy a másik 2 fajt azonosítsuk. Ez meg is fogjuk tenni. Kedves hallgatóim, az eddig összesedett ismereteinket felhasználva már tudunk értelmezési keretet alkotni. Persze hiányos,
És még szükség van további információra, amiket meg is fogunk szerezni. Megértve, hogy mivel is állunk szembe. Értelmezve a világot és magunk helyzetét. A következő videóban feltárjuk a sziget egyéb titkait. Köszönöm figyelmeteket! Sziasztok!